A Bakonybéli falunapon 2012-ben Bimbauer Kornél a minivonaton utazik. Egy jó dagat ember, nem? Nem úrja mester. Gyere, ha beledobjuk, akkor a izébe, a levideózod. Beledobom a izébe. Kipizgolyába azt a szavat. Megyünk utána egyet. És? A kék pólós a Kornél. Ó, meg kurva! Dagadtos, leszagad alatta, bazd meg! Föltesszük YouTube-ra. Menjünk közelebb, gyere! Gyere, fussunk utána, gyere! Gyere, menjünk utána! Gyere, menjünk utána! A kék pólós a Kornél. Ismétlem. A dagadt alatt leszakad a vonat. A hátsó fülkében ül. A kicsi gumi leszakad. Nagyon élvezi. Nagyon élvezi. Ebből aztán sokat lehet látni. Lenni közelebb. Mondjam már valamit.